Illegális rave-partit kapcsoltak le a 12-10-es szobában. Több embert letartóztattak. WC papír tolvaj bukott le a szobában, az esetet a szoba biztonsági kamerája rögzítette. Alsógatya tolvaj fogtak a rendőrök, majd a tolvaj fellebbezett túlkapás miatt. Üdvözlöm kedves nézőinket a 12-10-es szoba híradásából. Én Masztur Bálint vagyok, és velem van kollégám Foga Zoltán. Friss híreink! Illegális rave-partit kapcsoltak le a rendőrök, 13 embert állítottak elő és vettek őrizetbe. Az ügyben eljárás folyik. WC papírtolvajt fogtak a nyomozók a fürdőben, a szoba biztonsági kameráinak felvételei alapján azt feltételezik, hogy a betörő ittas állapotban volt. És most kisköltségvetésű filmünk következik, melyben két kollégista egymást szivatja. Benne, hogy csinálnak egy ilyen híradót, és akkor ahhoz kell elérni különböző jelenetek, például olyanok, hogy megszivatják a jelenetet. Born, the nurses all gathered round, and they gazed in wide wonder. És most egy kis reklám következik. Ezt a csot csekkold! Mutasd! Bocsi! Köszönbiztosítás nálunk? A végén úgyis magára fogjuk. Tiszta vizet igyanak az állatok, nálatok, én nem élhetek fia nélkül. Tiszta konyak, ettől leszünk állatok, várjatok, míg az agyam le nem épül. Gioveian laborer, Gioveian laborer, Gioveian laborer, Gioveian laborer. Kerüld a másnaposságot. Maradj részeg! A tegnapi nap folyamán alsógatya tolvajt kapcsoltak le a kerületi nyomozók. A vádlottal oknyomozó riport készült a tárgyalás előtt. Szeggyolog. Itt állunk a bíróság előtt az alsógatya tolvajjal, aki büntető feljelentést tett a rendőrség ellen, túlkapás vágyával. Kérem, mesélj el, hogy ön hogy látta a történteket. A világban egy alsógatya tolvajnak is lehetnek érzései. A rendőrség engem összeütlegelt, fert, molesztált. Pedig én csak szeretem az alsógatyát. Köszönjük szépen! És most sporthíreink következnek. Tag Life! A hétvégi fordulóban az Alsóbögyörös Valapuszta a Bivaj-Basznár Ese együttesét fogadta. Az alsóházi rangadó igazi pikáns hangulatot hozott.
Meccset eldöntő szituációt most láthatják. Mirinte te szemét! Tipsmix szűték! Tipsmix! És most következzék az ánkasztró. És most egy kis időjárás. Jó napot kívánok, Zivatar Norbert vagyok, és ez itt a zánkai időjárás jelentés. Hazánk felé délnyugat felől erős ciklon érkezik. Szőke ciklon. És ez a ciklon sok zivatart tartalmazhat. Köszönjük figyelmüket! Köszönjük a figyelmüket! Várjuk Önöket holnap is! Krivácsi, mehet a diszlet! Nagyon keményes mosoly kívül.